Hát sziasztok, jó reggelt mindenkinek! A Sliácsi nemzetközi repülőnappal kapcsolatosan egy kis értékelésszerűséget hadd mondjak, vagy hadd beszéljünk róla egy kicsit, hogy mi volt, hogy éltem meg. Nyilván Kecskeméttel összehasonlítgatni, nem tudom, eléggé felesleges szerintem, hogy teljesen más. Illetve nem más, tehát valami módon a franchise az nyilván hasonló. Tehát ugyanazokra az alapokra épül, meg ugyanazok alapján, a tapasztalatok alapján csinálták meg az egészet. Tehát ugyanúgy arról van szó, hogy már 4 kilométerre kell leparkolni, ha már nem is tudom, a rendezvény előtt 1-2 órával érsz oda, és onnan buszok visznek be. Erről természetesen előtte tájékozódni kell, tehát attól függetlenül, hogy csak szlovák nyelvű anyag van róla, hadd tegyem hozzá, és ez nagyjából jellemző a rendezvény egészére, hogy angolul nem tudtál igazán boldogulni. Ha ki is volt írva egyáltalán valami, a szlovákul volt kiírva, de olyan is volt, hogy nem volt kiírva egyáltalán semmi. Bizonyos elintézendő dolog kapcsán, úgyhogy gyakorlatilag neked kell kitalálni, hogy most mi van. Rögtön az érkezés az ugye egy réten tudtunk parkolni, hál' Istennek nem intettek tovább minket, az nagyon-nagyon jó volt, hanem beleestünk abba az etapba, akiket fölküldtek a rétre parkolni. Megérkeztünk, tehát kocsival délről, nem autópályán, hanem a 66-oson mentünk, Route 66, ugye? És kérem szépen, megérkeztünk, kiintettek minket, hogy mehetünk oda parkolni. Rendőrök nagyon professzionális, hadd tegyem hozzá, iszonyatosan professzionális a rendőrök munkája, amit végeztek. Elképesztően profik. Menjél már! Nyomorék idióta! Komolyan gyerekek, nem tudom visszafogni magam akkor, amikor ilyen hülyék vannak, komolyan videó, nem videó, srácok. Megbolondulok komolyan, amit csinálnak emberek itt Magyarországon, ami közlekedéssel kapcsolatos kultúra van, egy rakásszar. Na jó, maradjunk a témánál. Komolyan láttátok az idiótát? Már itt integetek neki fél órája, és ő ott áll az út közepén. Ha jött volna valami, elcsapja, mint a szar. Idióta fasz. Na jó van. Szóval, minden reggel felbaszom valami hülyén magam, higgyétek el, legalább egy van, de inkább több. Na, Szilács. Megérkeztünk délről, 66-os, nem kell autópályán menni, csak Magyarországon, 10 napos matrica, 2-esen, M2-n mentünk, M0-es, M2-es, ugye én itt lakom az M3-as közelében, úgyhogy ott fölmentünk, határ közelében, minden magyarul kiírva, tehát minden, amit el tudtok képzelni, üzletnevek, minden, mivel foglalkozik, minden utcanevek, minden magyarul kiírva. Tehát az nem igaz, hogy ez ott be van tiltva, mert ugye ilyeneket is hallottunk. Ámbátor kollégám mondta, hogy autentikus forrásból hallott arról. Most mi van? Ma egy ilyen nap lesz? Mindenki hülye? Tehát autentikus forrásból tudja, hogy igen, a magyar szó bizony be van tiltva ott a határ környékén, és a többi, oké, de ez látható volt, hogy ki van minden magyarul írva. Teljesen olyan volt szinte, mint a Magyarországon lettünk volna, csak még szlovákul mellett ki voltak írva a dolgok. Angol felirat sehol. Tehát vagy magyar, vagy szlovák, kész. Angol nuku. Tehát semmilyen nemzetköziség. Annak ellenére itt a repülőnapon is, hogy ez egy nemzetközi repülőnap. Tényleg a világ minden tájáról várnak látogatókat, meg a magyarok se tudnak másképp boldogulni, mert basszus kulcs. Magyarul nem mindenki beszél ott azért, meg nem is lehet, meg a fasz tudja, hogy mi van most. Isten tudja, hogy most akkor tényleg hogy van tiltva. Mint van tiltva, nem is érdekes, mert nem kulcsa vonatkozik. Úgyhogy leparkoltunk, csak magyar szó. Csak magyar rendszámú autó, csak magyar szó. Nem az alapján parkoltattak le, ezt most mondom, tehát nem az alapján, mint hogy 10 kocsit elengedtek, tehát a mennyiség alapján letolták, hogy mi van, nagyon professzionális rendőrök voltak, eszméletlen jól tudták a dolgukat, ott azért évente van repülőnap, hadd tegyem hozzá, tehát valószínűleg mindig azokat vezénylik ki, akik már, meg ott a városiakat gondolom, akik már így nagyon otthon vannak a dolgokban, meg már 1000 éve ezt csinálják, úgyhogy tudják, hogy mit, hogy. Hadd tegyem hozzá, hogy kollégám és főnököm
szintén jött velünk, vagyis illetve nem velünk jött, hanem ők külön jöttek, és egy pici késés miatt már nekik nem jutott parkolóhely. És ezt mondani is akartam, tehát ők baromi sokat vártak. És ezt mondani is akartam, hogy ahogy leparkoltunk, még rengeteg hely volt, ilyen dimbes, dombos, levágva a fű, tehát nagyon szépen felkészítve, hatalmas területen, nem is tudom mivel vágták le, valami brutális mekkora terület volt, ilyen dimbes, dombos, oda tudtunk parkolni, ugye a dombokra, és levágva a fű nagyon szépen, egyformára, gyönyörűre, ott még volt egy pár parkoló, és kiszálltunk annyi, hogy kipakoltam a kocsiból az összecsukható széket, hát tudjátok, amit ilyenkor visz az ember, a zsákot, a napernyőt, meg egy kicsit még tanakodtunk a párommal, körbenéztünk, és brutálisan belettünk így népesítve kocsikkal, szóval ugye a legtöbben akkor jöttek. Vagyis hát sokkal többen jöttek, mint előtte, tehát sokan akkor értek oda, brutális mennyiségű kocsi volt már utána. Elindultunk a buszhoz, egy pár lépésre volt onnan a busz, oda jöttek a buszok, és akkor ugye ki volt ráírva, hogy hát ugye repülőtér, azt hiszem aztán angolul, hogy airport, vagy minden, de tök mindegy, már lehetett tudni. Tehát ugye mi elolvastuk a tájékoztatót is, amit küldtek szlovákul. Ugye angolra már nem, tehát mert egy bekezdés volt az egész, de az, hogy lefordítsák angolra, az úgy valahogy nem volt rá ember, vagy kapacitás, vagy nem tudom, ami érdekes. Elvitt a busz 4 kilométert, mint a heringek, tehát ez Kecskeméten is így volt, de Kecskeméten hál' Istennek, mert ugye akkor a tapasztalatunk van, hogy mi pontosan ott állunk meg mindig, minden évben, mert tudjuk, hogy hova lehet menni egy ilyen földes részre, ahova nem áll senki valamiért, illetve állnak, csak ott mindig van hely valamiért számunkra, ha megfelelő időben megyünk. Úgyhogy onnan mi gyalogolni szoktunk, nem tudom, 1-2 kilométert. Na most itt 4 kilométerbe egyrészt nem akartunk bevágni, másrészt ha délről érkezünk és pont onnan jár a busz, akkor miért a busszal? Na hát mondjuk, mint a heringek olyan volt, mindegy, azt a 4 kilométert ki lehet bírni. Egy helyen állt meg a városba, visszafelé, amikor busszal jöttünk visszafelé, és visszafelé 2 helyen állt meg. Ugye, ott is felvette az embereket, akkor voltak kurva sokan. Előtte még nem is megkifogtuk, hogy pont egy olyan buszra szálltunk, ahol nem voltak olyan nagyon sokan. És sok busz jön, tehát ilyen 4-5 busz egyszerre odaért. Kellett is, mert iszonyat tömeg volt. Sorban állás, ez körülbelül egy ilyen 20-20, tehát ugye bevittek az egyik, rögtön az első bejárathoz, ami délről az első bejárata volt a repülőtérnek. Ott leraktak, és egy ilyen 20-25 percet álltunk sorba körülbelül. Na most itt volt 2 sátor, egyikre kiírva szlovákul, a másikra semmi nem volt kiírva. És akkor úgy mondtam a páromnak, hogy jó, figyelj, menjünk jobbra, mert arra nincsen semmi kiírva, lehet, hogy az a nemzetközi, a másikra meg szlovákul, mert ugye ott volt a végén, hogy SK. De nem pont SK vagy ilyesmi, hanem simán SK. Jó, hát akkor biztos. Aha. Na most gondoljátok el ezt olyan tömegbe, ahol úgy állsz, mint a heringek, tehát igazából egymást éritek, ha valaki oldalra akarná tenni a kezét, az a könyökével vesén vágná a másikat. Na most ezt egy ekkora tömegbe. Aztán rájöttem, hogy ahol vettük a jegyet, az a Predestály, mit tudom én, .sk, az van kiírva a baloldali sátorra, tehát nekünk oda kell menni, magyarul az elővételeseknek oda kell menni. Na most az, hogy pre-order, akármi tököm, nem tudták kiírni angolul, vérlázító, vagy nem tudom. És egy sima nyomtatott lap, gyerekek, hát 5 fillérből megvan, vagy nem tudom, eurocentből megvan, hihetetlen. És nem az, hogy Predestály, mit tudom én, .sk, hogy akkor legalább láttad volna, hogy ez az internet cím, nem, köz.sk. Tehát még gyakorlatilag ilyen totál hozzá nem értők írták ki. Nem baj, megfejtettük, nagyon nehezen oda evickéltünk valahogy, ahogy ment a tömeg, egy kicsit előre haladt, mindegy. Ott akkor ugye vizsgálat, fémkeresős vizsgálat a zsákon. Részletes lesz. A beszámolom, még nem jöttetek volna rá. Az elején akartam mondani, hogy tök mindegy, majd a videószámban úgyis ejtek. Tehát fémkeresős vizsgálat a zsákon, természetesen szlovákul. Ugye már előtte ki volt írva, hogy fegyvert nem lehet bevinni, de hát most bocsánat, ezt a hülye is tudja, természetesen kínhagytam a gázpisztolyt. Legalább valaki figyel, mondjuk hát ilyen helyzetben persze, hogy figyel. Kínhagytam a gázpisztolyt természetesen az autóban, mert hogy vinni azt kell, azért, csak ugye külföldön nem tudod használni, vagy hogy mondjam, nem azt, hogy nem tudod használni, hát nyilván használt, hogyha olyan szituáció van, csak hivatalosan ugye nem lehet, mert ez csak Magyarországon szól
a viselési engedélyt, még nem is viseltem, tehát autózom. Reggel kifutottam a 10 percből, úgyhogy most folytatom, most már délután van, munka után hazafelé tartok ezerrel. Na, szóval ott tartottam, hogy a kapunál, ugye ott fémkeresővel megvizsgálták a zsákot, meg mit tudom én. Ott is természetesen szlovákul megkérdezték, hogy van-e nálam fegyver, meg fogalmam nem volt az egészről, hogy mit kérdeznek. Akkor azért az a srác valamennyire angolul elmakogta. És akkor a lényeg az, hogy hát persze törj össze, ne törődjél semmivel, persze. Jó, ne engedjél be. Szóval a lényeg az, hogy aztán sikerült bejutni, természetesen rögtön megrohamoztam a budit, tojtojok voltak, hát ez itt legjobb helyen állt meg, és akkor a tojtojokkal kapcsolatban volt egy érdekesség, pont amikor azt hiszem a MiG-29-es volt talán, akkor is ott voltam, éppen trónoltam, és vagy 5-6-szor ott fordult meg a tojtojok fölött, és azt nem kívánom senkinek azt az élményt. Gondold el, mikor abban a műanyag vacakba be vagy zárva, és a vadászgép ott forog a fejed fölött, és így konkrétan megremegteti körülötted az egész építményt. Az azért elég kemény volt. Úgyhogy azt a MiG-et azt csak úgy, tehát azt nem láttam, azt úgy élvezhettem végig a tojtojról. Na, aztán mindegy, bementünk, lecövekeltünk, raktuk a dolgainkat, a napernyőt, meg minden nyavaját, meg a széket, meg mindent. Ilyen kis kinyitható széket vihetsz, egyébként napernyőt szúrhatsz le, mondom, akár tehát ilyen nyugágyat, vagy ilyesmit, tehát bármi ilyesmit lehet vinni egész nyugodtan. Úgyhogy ezeket oda viszed, és akkor ilyen dzsamboli jellegű az egész történet. Na, és akkor, bocsánat, egy kicsit most már így fáradt vagyok meló után. Ilyenkor már nehezebb beszélni, ezért szoktam reggel inkább, csak az a baj, hogy közben már beértem, aztán már akartam ott folytatni, mert ott már dolgom is volt, meg minden. Úgyhogy lecövekeltünk. Az F-18-as volt a kezdőprodukció, eszméletlen jó volt, tehát brutális volt, amit csinált. Én ezt szeretem, tehát ő lenyomta végül is a kötelező programot, nem az a nagy látványos, tehát olyanok számára is látványos dolga, akik nem nagyon, tehát hogy mondjam, nem azért, tehát ők a látvány miatt jönnek, azok ezeket nem nagyon élvezik, nem annyira élvezik ezeket a produkciókat, azoknak inkább a végén volt, a vége felé volt az araboknak a produkciója. Úgy látom, itt is történt valami, mert igencsak sorol mindenki, de szerintem mi sem megyünk az M3-as felé. Úgy bizony megint beállt szépen, mint a gere felhajtó. Na, szóval az arabok először voltak Európában, nyilván fergeteges látványos show-t csináltak, de az egész egy ilyen túlhype-olt valami, ami pont azoknak szól, az ilyen műsorelemeket azért teszik bele, hogy azok is élvezhessék, akik nem annyira a repülés szerelmesei, vagy a vadászrepülőket annyira nem ismerik, meg nem azért jönnek igazából, hanem mint olyan nők, akik elkísérik a párjukat, vagy gyerekek, meg ilyesmik, mert ugye füstöt eregetnek, meg mit tudom, és akkor akrobatikus elemeket mutatnak be vadászrepülőkkel egy rajban. Velük volt egy nagyon érdekes produkció, viszont ami gyakorlatilag premier volt Európában, ilyen még nem volt, hogy a Veres Zoltán, ugye ő is kim volt, tehát műrepültő is, lenyomta a programját, őt nem néztem annyira, mert tehát ilyenkor megy az ember el egy kicsit, mit tudom én, ilyenkor elintézi a dolgait, vécére, meg enni, meg mit tudom én, arra majd mindjárt meg kitérek még, hogy enni, hogy lehetett. Tehát a lényeg az, hogy a Veres Zolit annyira nem néztem, de ezt a produkciót szerencsére láttam, hogy vadászgépekkel együtt Veres Zoli így fejjel felé fordulva kötelékben repült, csinált egy áthúzást, és ilyen még nem volt, tehát ugye az arabokkal úgy összeállt, és azért ez egy nagyon tényleg egy szép gesztus, meg egy szép produkció volt. Az nagyon jó volt, tehát ez nagyon klassz volt, hogy ezt így megcsináltak, és ez így, amennyire értettem, ugye szlovák volt végig a speaker, de amennyire értettem, ez egy ilyen rögtönzött produkció volt, most találták, és ez tök ilyen imprózott, tehát ez nem volt betervezve, hanem akkor így mondták, hogy akkor így tök jól összeállunk, és akkor csináljuk meg. És akkor így beszéltek, hogy nem tudom, hogy de összedumáltak, és akkor így tök jó volt. Na, ezt élveztem, ez nagyon jó volt. Ezekért érdemes menni. Mondom, én annyira nem vagyok ezeknek a látványos produkcióknak a híve, mert ezek inkább ilyen wurst, ilyen vásári produkciók, és ezek meg úgy vannak, hogy ezeket ilyen augusztus 20-a, meg mit tudom én, ugyanúgy látott civil rendezvényen is. Tehát igazából én olyanok miatt megyek, mint például a B-52-es,
ami egy legenda basszus kulcs, és gyakorlatilag láthattam, igaz, hogy a H verziót, tehát az új verzióját, de akkor is, mert ez is nagyon régi, tehát ez is nagyon-nagyon régi a H verzió, és ezt láthattam repülni, és igazából összvisz annyit csinált, hogy egyszer áthúzott, és ennyi volt, de igazából az többet ért nekem, mint bármi más. Tehát igazából nekem ezek azok a dolgok, amik nagy dolgok. Ugye volt az A380-as, ugye a bazi nagy utasszállító, és az is egy nagyon szép produkció volt, az repült rendesen, tehát az szépen köröket mutatott be. Ezt láthatjátok is az előző videómon, vagyis a videómon, amit feltöltöttem a repnapról, és azt eléggé fullosan betettem, mindent, amit felvettem. Most annyira nem videózgattam, nem azért mentem, eldöntöttem magamból, hogy most nem azért megyek, kicsi részleteket felveszek, de Isten igazából, ha videózol, akkor azt nézed, tehát a kamerában nézel. Na most akkor mi értelme annak, hogy ott vagy? Tehát igazából én azt akartam, hogy most tényleg élőben ott vagyok, lássam, az élmény meglegyen. Igazából én most ezt emiatt nem annyira videózgattam, és tényleg ilyen telefonnal ilyen valamit csesztem, aztán ennyi. De igazából nem érdekelt most ez a része, tényleg igazából nektek egy kicsit, vagy mit tudom, hogy adjak át valamit belőle, és abból most egy kis eszenciát összevagdaltam, hogy mégis így behigáltam a Premiere-be, aztán csókolom, tehát igazából nem foglalkoztam most ezzel. Keresem, hogy hol a telefonom, és abba beszélek, és eléggé fáradt vagyok. Úgyhogy inkább most erről szólt a történet nekem. Ez volt ez a B52-es dolog, ami nagyon nagy volt nekem. Óriási volt a Red Baron, tehát a Vörös Báron-s jelenet. Eljátszottak egy jelenetet egy ilyen első világháborús gépekkel. Baromi jól nézett ki, iszonyat hangulatos volt, lövöldöztek egymásra, ott előttünk, ugye ezek alacsonyan szállnak, és akkor légvédelem volt, meg minden, ezek így rendesen, így ágyúval, meg óriási volt, zseniális volt. És azon lehetett tényleg lemérni a dolgot, hogy még a párom, aki mit tudom, nem egy ilyen rajongó, repülésrajongó, még ő is azt mondta, hogy nézd már, eredeti ágyú, meg minden, ez ilyen régi ágyú, és tökre tetszett neki, hogy tényleg ilyen eredeti volt minden, és tényleg, mi van most? Ja, ez nem rendőrség. Szerintem majd rajzonak. Úgyhogy még neki is tetszett. Tehát ezzel lehetett lemérni, hogy mennyire okos, ügyes produkció volt, ügyesen kitalált, jó ötlet volt. Már mikor megláttuk ezeket a gépeket egyébként a Földön, hogy harmadszor is neki futunk. Időközben az volt, hogy elfogyott a tárhely, mert persze még a repülőnapos videók, bocsi, a repülőnapos videók, azok rajta voltak hát ez így jó lesz. Mindegy, nem érdekel. Hihetetlen, mindig így járok. Vagy a tárhely fogy el, vagy lemerült eló, vagy ez, vagy az, mindig van valami nyavaja. Isten se akarja, hogy videózzak. Na szóval... mindegy, szóval... még rajta voltak a repülőnapos videók az SD kártyán, annak ellenére, hogy már ugye... tehát ugye már ott van a PC-n, tehát letörölhettem volna, de hát... nagyjából ennyi eszem van, gyerekek. Na mindegy, ott tartottam, hogy ugye... ez a kis első világháborús olyan repkedős móka-bóka az marha jó volt, úgyhogy nagyon látványos volt, meg nagyon mindenkinek szimpatikus volt. És akkor mit akartam még mondani ezzel kapcsolatban? A produkciókról szerintem nagyjából ennyi, a többi szerintem felejthető volt. Tehát igazából tényleg ezek voltak azok a produkciók, amikor az ember így elindult kajálni, meg mit tudom én, tehát hogy akkor menjünk, indult kajálni. Na, ezt akartam elmondani, hogy na most ugye ott az evészeti vászat, az nagyjából úgy áll, hogy jobb, ha viszel magaddal, de mindent az ég egyatt a világon. Ugyanis, de basszus, tényleg csinálni kéne ezzel a fénnyel valamit. Ugyanis az van, hogy most valami, semmi, nem jó. Így. Na szóval az van, hogy a helyszínen ilyen rohadt jó rendszert találtak ki, hogy kuponos rendszer. Ezzel valószínűleg azt akarták, hogy egyetlen egy kajáda volt, de az egy nagyon hosszú sor volt. És akkor ott vagy 20 ilyen állomás, ahol gyakorlatilag szerintem ugyanazt lehetett kérni.
és akkor ilyen mireit sült izék voltak, hasábkrumpli, meg mireit sajt, meg mit tudom én, tehát tényleg ilyen nagyon alapkaja volt, ami nem probléma, tehát igazából mit tudom én, fesztiválokon se izé van nyilvánvaló, nem azt mondom, hogy legyen ökörsütés, egyáltalán nem, legyen valami kaja, amit burkolhat az ember, és akkor le van ejtve, nem probléma. Egy apró gond volt, nem férsz hozzá a kajához. Tehát vagy nézed a repülőnapot, vagy pedig kajáért sorban állsz órákig. Tehát ez volt a választás, megmondom, hogy miért. Ez a hülye zsetonos rendszer, amit kitaláltak, ez abból állt, hogy volt egy zsetonos sátor, ott lehetett zsetonért sorba állni, és azt tök jó kitaláltak, hogy így a kajánál nem lesz sorbaállás. Nem. Így most a zsetonos sátornál volt, mert abból ugyan volt egy pár, nem egy kajáos volt, rosszul mondom, kettő volt, vagy lehet, hogy 3 is, nem, 2 volt, 2 ilyen nagy rész volt. Na most egyszerűen így az lehet, hogy iszonyatos tömeg volt a kajáros részen is, meg iszonyatos tömeg volt a zsetonos részen is, de ugye így a kajálós résznél nem lehetett sorokat annyira látni, mert nem volt sor, mert viszont már volt zsetonod, hanem mindenki ilyen tömött volt, tehát ilyen nagy tömeg állt előtte egyben. Tehát sor nem volt ott se, az sikerült, tehát ezt megoldották, tény és való. Ez egy totál idióta rendszer volt. Tehát aki ezt kitalálta, ez nem tudom, hogy most először csinálták ezt, vagy volt már ilyen, vagy nem tudom, hogy milyen tapasztalatokból okulva csinálták ezt, egy rakatfos volt. Direkt váltottál eurót, hogy odamész, legyen kajára pénz, meg piára, meg mit tudom én, nem piára, értitek, nem piálok ezért, tehát üdítőre, meg minden, na majd arra is kitérek, hogy mi volt de hát aki már szlovákba ivott kólát, azt tudja, hogy miről fogok beszélni. Tehát a lényeg az, hogy zsetonért sorba állni, szegény párom állt ott, nem tudom, órákat sorba, hogy legyen, hogy közben legalább tudjam nézni a sót. Borzalmas volt az egész. Borzalmas. Tehát nem is kajáért egyébként, hanem hogy valami hideg üdítő legyen, vagy valami. Na most az üdítőre visszatérve, ott kólát, meg ilyeneket hiába keresett, tehát ilyen Coca-Cola, meg ilyen hagyományos üdítők, semmi, hanem egy nyomorú céggel voltak leszerződve, és annál volt ez a csapolt szar szlovák kóla, ami konkrétan abból áll, hogy mintha belehánytál volna a pohárba, és felengeded vízzel. Valami erjesztett szar. Na most aki szereti a sört, annak lehet, hogy jó, mert ilyen kicsit söríze van, de az meg azért nem szereti, mert az meg, ahhoz meg gondolom, annak meg nagyon vizes. Én nem iszok semmilyen alkoholt, főleg nem sört, de gondolom ahhoz képest meg vizes lehetnek így. Tehát senkinek nem jó. Nem tudom, hogy miért erőltetik ezt, de ilyen Coca-Cola meg ilyenek, az csak ilyen boltokban lehet kapni, a Tesco Extra van ott, abba visszafelé bementünk, ott teljesen ugyanaz a kínálat, mint nálunk, gyakorlatilag nagyon pici, ott a péktermékeknél egy kis változtatással. Hát ez már a 4. próbálkozás, srácok. Miután a 3. videó azért szakadt meg, mert túlmelegedett a cucc. Borzalom. Mindegy. Most már rövidre zárom ezt a témát, ezt a repülőnapos témát úgyis. Nem sok van. Tehát a lényeg az, hogy gyorsan folytassam, mielőtt ez a 10 percem is lejár, és túlmelegszik, meg tárhely, meg minden lesz. Hogy a szlovák kóla borzalmas. Egyszer ki lehet próbálni, kipróbálhatja mindenki, de tehát a szomjat például oltja, de csak azért, mert hideg víz, tehát hogyha le van hűtve és hideg víz van benne, azért oltja, tehát nem azért, mert hű, de jó, tehát ennyi erővel hideg vizet is lehetne inni, és akkor az van, hogy legalább azt az undorító hányás ízt nem érzed. Tehát ezt is meg lehetne csinálni, és akkor meg minek az egész kóla. Tehát igazából nem értem a létjogosultságát. Nyilván szlovákok, akik már így hozzászoktak az ízvilághoz, tehát nekik ez meg van szokva, hogy nagyon régóta így van. Mondom, nem, nekik jó, meg finom, meg nem tudom, tehát ők szeretik. Lényeg az, hogy tehát hogyha mentek repülőnapra, mész repülőnapra, kaját, innivalót vigyél, mert tehát egy hátizsák, és akkor ennyi, és legfeljebb átvizsgálják, belenéznek, megmutatod a bejáratnál, és akkor ennyi. Úgyhogy ez lett volna végül is a mondani való lényege, hogy ott nem fogsz tudni nagyon kajálni, mert vagy a repülőnapot vagy nézed magát a műsort, vagy pedig sorban állsz kajáért órákat, és értelmetlen, meg innivalóért. Hát, hogy hideg innivalót hogy old meg, azt nem tudom, mert nyilván hűtőtáskát nem fogsz cipelni. Mi egyszer megtettük, azt hiszem Kecskeméten, elég is volt, tehát soha többé. Tehát az brutális, így nem nagyon lesz viszont hideg, de hát most ez van, ez ilyen.
meg kell oldani valahogy. Na, úgyhogy összességében akkor most már összegezném a dolgot, megérte, stb. Megérte elmenni, mindenképpen különös tekintettel arra, hogy azért így 4 év után már elvonási tüneteim voltak a repülőnapot illetőleg. Műsornak voltak nagyon jó elemei, tekintetbe véve, hogy jövőre a Riadra megyünk, ami ettől sokkal színvonalasabbnak ígérkezik, és utána sem azt tervezem, hogy ha csak nem lesz Kecskemét, ha lesz Kecskemét, akkor utána megyünk Kecskemétre, de utána sem azt tervezem, hogy visszamegyünk Szovákba, mert a megérte az azt jelenti, hogy most egyszer így jó volt. Az, hogy visszamennék-e, nem valószínű. Tényleg, ha csak nem jönnek az elvonási tünetek. Tök mindegy, úgyis évente van, és nyilván ők is fejlődnek évente, tehát lehetséges, hogy egyszer majd úgy érdemes lesz. Én most így ez alapján, a műsor alapján nem. Vagy azt gondolom, hogy nem. Én azt gondolom, hogy a Riad után egy ilyen USA belit én mindenképp addig nem halok meg, bakancslistán fönt van az, hogy USA-ba el kell menni mindenképp egy ilyenre, mert ott meg aztán olyan, hogy hú, ember. Hát ott pont azok a gépek, amiket úgy vágyna az ember rá, hogy úgy életében lássa, vagy hát már aki, tehát én legalábbis. Ott aztán tényleg apacsoktól kezdve minden kobrák, ami kell, tehát ott tényleg az van, amire leginkább kíváncsi lennék. Nem azért, mert azok a legjobbak, hanem tényleg a gyerekkorunktól kezdve az amerikai filmekben, stb. Ezt láttuk, nyilván ebben szocializálódtunk, és nem tudom, és így küllemre meg minden, azok tetszenek a legjobban, tehát most ezzel nem lehet mit csinálni, ezt mondjuk lehet elítélni, vagy lehet azt gondolni, hogy nem teljes, hogy nem jó, de igazából nem tudom, nekem ez tetszik, kész. Egyébként is ki kéne menni az USA-ba, az is bakancslistás, tehát én azt gondolom, hogy a Riad után egy ilyen lenne jó. A Riadra is úgy lenne jó menni, hogy bejárni Európát lakóautóval, vagy valami egy kicsit tényleg, hogy az embernek az életében egyszer ilyen is legyen. Bármint nekem egyszer, nyilván tudom, hogy nagyon sokan vannak, akik ezt megcsinálják lazából, és akár minden évben, de hát ugye ez nagyon sok pénzbe kerül, meglátjuk. Ha nem, akkor repülő lesz aztán, tehát ez a 2 verzió van most a jövő év tekintetében, akkor lesz repülő, aztán ennyi, hogyha nem jön össze a lakóautós történet. A pénzhiány akármit tekintetében bármi történhet, addigra meglátjuk. Én azt szeretném, hogy tényleg végigbejárni Európát, nem igaz, nem végig, meg most nem jól mondtam. Nem végig, még nem keltem föl, tehát nem végig, hanem esetleg rendezvényekre, vagy olyan értelmes helyekre elmenni, amik mondjuk érdekelnek, ilyen nagyobb bacska tropikáriumok érdekelnek, az igen. Állatkertek, ilyesmik, amik tehát olyan látvány, meg olyan dolgok, amiket itt nem láthatok. Tehát nem az épületek, engem ilyenek nem érdekel, hogy épületek, meg kövek, meg sziklák, meg víz. Tehát ezt így nagyjából leszarom, tehát ez engem nem érdekel. Hanem tényleg olyan dolgok, amiket nem minden nap, nem mindenhol láthatsz, hanem csak ott, és csak akkor, és csak ott. Tehát ilyen például repülőnap, tehát harci gépeket igazából, tehát azon kívül, hogy 3 csíkot húznak itt augusztus 20-án, meg mit tudom én, az lószar. Tehát igazából pont ez volt a bajom a rendezvénnyel, ha már gondolom felmerült bennetek, hogy miért mondom ezt, hogy nem mennék vissza. Arányaiban több volt az olyan elem a műsorban, jócskán, ami azoknak szólt, akik, tehát így mindenkinek, tehát ez a populáris elem. Igazából ez volt a bajom az egész történettel, Kecskeméten nem így volt, ott meg már mondjuk az volt a bajom, hogy mindenki a kötelező köröket nyomta, de akkor is, tehát hogy mondjam, tehát az, amíg egy lassú áthúzás, abban az a lényeg, hogy minél lassabban menjen, minél nagyobb bravúrt mutasson be a pilóta, annak, aki ezt érti, addig a populáris verzióban húzzon csíkokat, meg a lassú áthúzás is magasan menjen, hogy az látszódjon, meg ugye az biztonságosabb. Tehát ugye a magamfajta azt tudja, hogy az biztonságosabb. Na most Kecskeméten ezt a beton felett csinálták a lassú áthúzás, gyerekek. Ott a legkisebb hiba azzal járt volna, hogy azonnal szörnyet, ha nem tud katapultálni. Nekem az a nagy látványosság. Én attól dobok egy kurva nagy hátast. Na most a laikusnak meg az, hogy lássa minél magasabban, mert ugye stb. Mit tudom, látványosabb, nem tudom. Kurva magasan csinálták a lassú áthúzást, nem ért semmit. Lehetséges, hogy van egy magassági korlát itt a
az is lehet, hogy a repülőtéren van egy maga, tehát hogy nem mehet annyira alacsonyan, biztos, mert egyébként mindenki magasan csinálta, és meg tudják ugyanezek a pilóták csinálni alacsonyan is. Na, de szóval ilyen problémáim voltak, tudjátok, tehát hogy itt menjen a csíkhúzás, meg szórjuk a flare-t, meg minden jó, ez meg volt Kecson is, meg mit tudom én, meg mindenhol meg van nyilván, meg kellenek ezek az elemek, de itt túlsúlyban voltak nekem, ez volt a problémám, nagyon kevés volt, gyakorlatilag az F18-as volt az egyetlen olyan, ami nem erre ment, hanem lenyomta a kötelezőt, és nekem az nagyon tetszett, tehát jó pont arról egyébként nem nagyon tudtam videót csinálni, mert akkor előtte érkeztünk kicsivel, és még nem pakoltunk ki, tehát a megnyitóra értünk oda. Nekem az ilyen típusúak, tehát én tudom azt értékelni, hogy az mekkora óriási dolog a pilóta részéről, meg egyáltalán micsoda emberi bravúr, amit csinál, meg maga a technika. A gyerekek ilyen izével jönnek utánam 3 kerekű motorral, tehát komolyan gyerekek, tehát fú, a biciklit várom, komolyan azt várom, mikor itt biciklis, mert már gyalogos az volt. Aha, kezdődik a túlódás, hát ezt mondom, hogy szeptember 1 van, ugye? Azt hiszem, nem tudom, igen, szeptember 1 van, és elvileg már kezdődik a suli itt-ott, de nem tudom elképzelni, hogy a szülők valahogy ne igazolják ezt az egy napot a gyereknek. Úgyhogy én azt mondom, hogy azért hétfő lesz itt a nagy káosz, úgyhogy látszik, hogy most fasz a minden még. Ez még teljesen jó, ez megszokott. Szépen elcsorgunk a Hungáriáig, illetve hát az már Róbert Károly. Tehát a lényeg az, hogy én hétfőn azért egy komoly izet várok. Tavaly olyankor 2 órát álltam a dugóban, 2,5 órát álltam a dugóban. Nem is sikerült beérnem, hát nem tudtam mit csinálni, itt álltam a dugóban. Úgyhogy azt hiszem pont akkor videóztam is, úgyhogy arról videó is van. Na jó, lejárt a 10 percem, gyerekek, ennyi volt a szlováknak, egyszer érdemes kimenni, tényleg ha nincs más, akkor meg végképp érdemes, tehát elvonási tünetek enyhítésére jövőre Riad. Úgyhogy ha esetleg valaki akar jönni, hogy nem tudom, szervezzük meg, vagy nem tudom, tényleg nem tudom még én sem, hogy megyünk meg, hogy legyen, de nem tudom, szóljatok rám, vagy akármi, vagy nem tudom. Úgyhogy minél többen vagyunk, annál jobb a buli. Na jó van, ennyi a repülőnapról, sziasztok!